József Attila, a bűn. Zord bűnös vagyok, azt hiszem. De jól érzem magam. Csak az zavar semmiben. Miért nincs bűnöm, ha van? Hogy bűnös vagyok, nem vitás. De bármit gondolok, az én bűnöm valami más. Tán egy ügy dolog. Mint fösvény eltűnt aranyát, e bűnt keresem én. Elhagytam érte egy anyát, bár szívem nem kemény. És meg is lelem egy napon az erény hősein, s hogy gyónjak, kávézni hívom meg ismerőseim. Elmondom, öltem. Nem tudom kit, talán az apám. Elnéztem, amint vére folyt. Egy alvadt éjszakán késsel szúrtam. Nem színezem, hisz emberek vagyunk, s mint megdöföttek, hirtelen majd mi is lerogyunk. Elmondom, s várom, várni kell. Kifut, hogy dolga van. Megnézem, ki tűnődik el, ki retteg boldogan. És észreveszek valakit, ki szemmel melegen jelez, csak ennyi. Vannak itt, s te nem vagy idegen. Ám lehet bűnöm gyermekes, és együgyű nagyon, akkor a világ kicsi lesz, s én játszani hagyom. Én Istent nem hiszek, s ha van, ne fáradjon velem, majd én feloldozom magam. Ki él, segít nekem.